Döbbenetes különbségek vannak a legmagasabb és legalacsonyabb bérek között. Lezárult a Norvi Update törzs részvényeinek nyilvános értékesítése, kiderült, mennyit kaszáltak Norbiék, és erősödik a forint. Ez a privát bankár híradója 4 órakor, én Füstös Móni vagyok, és mondom a részleteket. 25-szörös az eltérés a legmagasabb és a legalacsonyabb szintű munkakörök bérei között, ez derül ki egy friss felmérésből. Az adatok alapján a legalacsonyabb fizikai besorolású munkavállalók átlagosan 114 ezer forintos havi alapbérrel számolhatnak, miközben a legmagasabb besorolású vezetői szinten átlagosan 2,8 millió forintos alapbér jár. Ez 25-szörös eltérést jelent. Tovább növeli a különbséget, hogy miközben a vezetői besorolások esetében a változó bérmértéke eléri az alapbér 25-30%-át is, addig ez az arány az alacsonyabb besorolási szinteken csak 10-15%. További részletek vezető cikkünkben. Varga Mihály szavai óta erősödik a forint, hétfőn is kitart a lendület. A 310-es szint erős ellenállás volt, de ez alá erősödött a forint az euró ellenében pénteken, miután Varga Mihály úgy kommentálta a csökkenő államadósághoz szükséges feltételeket, hogy szerinte kedvező forint árfolyamra is szükség van. Konkrét számot a nemzetgazdasági miniszter nem mondott, ugyanakkor a piac azt szűrte le szavaiból, hogy erősebb forintot szeretne év végére. A forint a pénteki rally után ezt a hetet is erősödéssel kezdte, már délelőtt óta a 309-es szintek alatt van a jegyzés. Most egy euróért, szintén ez alatt a szint alatt van, egy euróért most 308 forint 30 fillért kérnek a bankközi devizapiacon, és egy svájci frankért pedig 254 forint 20 fillért. A vezető részvények egy órával a tőzsdezárás előtt pluszban vannak, 1,5%-os plusz mutat az OTP, a Richter és a MOL, a Magyar Telekom viszont stagnált tegnap pénteki záróárához képest. Lezárult a Norvi Update törzs részvényeinek nyilvános értékesítése október 3-án. Nem volt nagy tolongás a Norvi részvényekért, de összességében a kibocsátás sikeres volt. A sáv aljához közel 831 ezer részvényt jegyeztek le a befektetők. A nyilvános részvényértékesítés sikeres lezárása után a társaság kérelmezi majd törzs részvényeinek bevezetését a budapesti értéktőzsde standard kategóriájába. A jegyzés lezárása után a jelenlegi tulajdonosok, Schobert Norbert és Schobert Réka az értékesítés során befolyó forrásokból a legrövidebb időn belül 990 forintos árfolyamon zárt körű tőkeemelést hajtanak végre a társaságban. Így 691 millió megy a cégbe, és 131 millió Norbinak és Rékának. 10 millió eurós beruházással bővíti nagykanizsai gyárát az amerikai Honeywell. Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter bejelentette, a kormány 761 millió forinttal támogatja a vállalatot, 109 új munkahely jön így létre, az új egységben elektromechanikai alkatrészeket gyártanak majd. Több mint 1 millió hamis terméket és 130 millió szál cigarettát foglaltak le az uniós tagállamok hatóságai, ezt közölte az Európai Bizottság. Az akció a tengeren érkező árukat vizsgálta, a tagállamok hatóságai több száz konténert vizsgáltak át. A cigaretták mellett parfümök, autó- és bicikli alkatrészek, játékok, divatkiegészítők és elektronikai eszközök akadtak fenn az ellenőrzésen. És végül a versenyhivatal szerint Lajos László egyéni vállalkozó megtévesztette a fogyasztókat, amikor a SweetDream alvásrendszer névvel ellátott termékét valótlan egészségre gyakorolt hatásokkal népszerűsítette. Ezért 25 millió forint bírságot szabott ki a hatóság. Élő híradóval legközelebb holnap reggel jelentkezünk, addig olvassanak minket. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Szeretné megismerni a pénzvilág működésének alapjait? Első kézből akar értesülni a legfontosabb változásokról? Tudni szeretné, mi történik a gazdasági és pénzügyi események hátterében? Utána jártunk. A privátbankár.hu oldalai megjelenő cikkek közül egy csokorba gyűjtöttük azokat az exkluzív anyagokat, amelyek elsőként vagy kizárólag nálunk olvashatók. Mi ugyanis utána jártunk.
Háttérinformációk a gazdasági és pénzügyi hírekről, tőzsdei és devizapiaci elemzések, összeállítások, ismeretterjesztő cikksorozatok üzleti alapismeretekről, állampapírokról, befektetési alapokról és az élelmiszerárak alakulásáról. Tudják, privátbankár, pénzügyek, okosan.